A film néhány évvel az iráni forradalom után nyílik, ez az az időszak, amikor az iraki-iráni háború, az emberiség egyik leghosszabb és legvéresebb konfliktusa zajlik. Iránban egy fiatal anya, Shideh éppen beszélgetésben van egy orvosi egyetem dékánjával, tanulmányait a politikai zavargások miatt hagyta félbe, valamint házassága miatt is. Shideh most szeretné újra elindítani karrierjét, hogy beteljesítse élethosszig tartó álmát, hogy orvos legyen, azonban a dékán egyértelműen kijelenti, hogy lehetetlen számára a felvétel az egyetemre. Az oké erre az, hogy aktívan részt vett politikai tüntetéseken, amikor diák volt, ezt követően Shideh visszatér a lakótelepre, ahol több más családdal együtt él. Lányát, Dorsát a földszinti szomszédra, Emeres Ebrahimira bízta, az idős hölgy észreveszi, hogy Shideh érzelmes lesz, miközben lányát viszi, így átöleli a fiatal anyát, és azt mondja neki, ne veszítse el a reményt. Később este Shideh az összes tankönyvét egy műanyag zacskóba teszi, nem akarja látni őket most, hogy nincs esélye orvos lenni, ezek között van egy fiziológia tankönyv, amit Shideh anyja adott neki, amikor először került orvosi egyetemre, még kézzel írt bátorító üzenetet is tartalmaz az első oldalon. Shideh bezárja a könyvet az éjjeli szekrény fiókjába, majd a kulcsot a szekrény tetejére teszi, röviddel ezután férje, Irai érkezik haza egy hosszú munkanap után. Kiderül, hogy ő orvos, és valójában Shideh osztálytársa volt az orvosi egyetemen, elmondja neki mindazt, ami korábban történt, miközben alig bírja visszatartani a könnyeit. Irai együttérző vele, de utal arra, hogy jobb a családjuknak, ha nem folytatja tanulmányait. A megjegyzés sérti Shidehté, de mielőtt mondhatna bármit, hangos riasztók kezdenek sivítani kívül. Ezek légiriadó szirénák, amelyek figyelmeztetnek a bejövő ellenséges rakétákra, ami arra készteti mindenkit, hogy rohanjanak a legközelebbi kijelölt biztonságos területre. Pillanatokkal később Shideh és családja megérkezik az épület alatti bunkerbe. Lányuk, aki kedvenc babáját, Kimiát viszi, azonnal rohan a többi gyerekhez az épületben, suttog valamit egy körülbelül vele egykorú fiúnak, és az utóbbi egy kis gömbszerű struktúrát helyez a kezébe. Shideh, aki ezt figyelte, megkérdezi Emeres Ebrahimitől, ki a fiú, az idős hölgy azt válaszolja, hogy a háztulajdonos unokaöccse, aki csak néhány nappal ezelőtt érkezett Teheránba. A következő reggel Shideh arra ébred, hogy férje és lánya beszélgetnek az ebédlőasztalnál, a kislány azt állítja, hogy hallott valakit járkálni a házban, és azt hitte, hogy a dzsinn, egy gonosz szellem. Erre halva Irai megnyugtatja lányát, rámutatva, hogy ilyen dolgok nem valósak, továbbá megpróbálja felvidítani azzal, hogy azt mondja, babája, Kimia vigyáz rá éjszaka, azonban Shideh észreveszi, hogy férje egy levelet tart a kezében, és megkérdezi róla. Azt válaszolja, hogy ez egy levél a kormánytól, és elárulja, hogy behívták a háború frontvonalára. Irai azt javasolja, hogy Shideh vigye lányukat az anyjához, amíg ő távol van. Rámutat, hogy szülei az ország északi részén élnek, ahol viszonylag biztonságosabb, de Shideh, aki még mindig haragszik a karrierjével kapcsolatos megjegyzés miatt, azt válaszolja, hogy teljesen képes gondoskodni lányáról. Azon az estén Irai elindul kötelező katonai szolgálatára, és búcsút vesz családjától, az anya és lánya most egyedül vannak a lakásban. A következő reggel Dorsa megkérdezi anyját, hogy alhat-e vele ma este, az utóbbi érzi, hogy a kislány szokatlanul szorongó, és megkérdezi, minden rendben van-e. Dorsa végül elárulja, hogy fél a dzsinntől, ezért nem tud megfelelően aludni. Shideh szigorúan azt mondja neki, hogy a dzsinnek kitalált karakterek, amelyekkel a rossz gyerekeket ijesztgetik, azonban a kislány azt válaszolja, hogy Mehdi mesélt neki ilyen gonosz entitásokról, akik ártani akarnak ártatlan embereknek. Erre halva Shideh rájön, hogy Mehdi az az új gyerek, akit néhány nappal ezelőtt látott a bunkerben, röviddel ezután elmegy a háztulajdonos lakásába, ahol a felesége, Emeres Ebrahimi fogadja. Shideh elárulja, hogy rokona, Mehdi ijesztő történeteket mesélt Dorsának, ez okozza, hogy a szegény gyereknek rémálmai vannak éjszaka, azonban a házinéni azt mondja, Dorsa biztosan tévedett, mivel Mehdi néma, szülei néhány hónappal ezelőtt haltak meg a háborúban, és azóta egy szót sem ejtett ki a száján. Ez a kinyilatkoztatás szótlanná teszi Shidehté, és visszaindul felfelé, később délután játszik Dorsával a lakásukban, amikor csörög a telefon. Shideh gyorsan felveszi, és megkönnyebbülésére férje hangját hallja a másik végén, azt mondja neki, hogy nehezek a dolgok a frontvonalon, de jól van. Irai arra is sürgeti, hogy induljon el szülei házába az ország északi részén, kiderül, hogy híreket hallott több rakéta kilövéséről Teherán felé, azonban Shideh megtagadja, hogy elhagyja otthonukat pusztán egy pletyka alapján. A hívás után a rádióban hallgatja a híreket bármilyen lehetséges támadásról Teherán ellen, folyamatosan zavarja lánya, aki játékos hangulatban van.
Side kezdetben próbálja figyelmen kívül hagyni, de amikor a gyerek tovább zaklatja, elveszti a fejét, eldobja Dorsa babáját, és keserűen leszidja. Azonban Side haragja hamar elpárolog, és ad a gyereknek egy almát enni, az anya és lánya éppen ebédelni készülnek, amikor hirtelen az egész épület remegni kezd. Aggódva Side azt mondja lányának, kövesse, és gyorsan rohan a lépcsőház felé, a gyerek kezdetben engedelmeskedik, de aztán visszatér, hogy elhozza babáját, Kimiát, amit a nappaliban felejtett. Néhány másodperccel később Side végre rájön, hogy lánya nincs mögötte, és visszarohan a lakásba, Dorsát eszméletlenül találja a nappaliban, és ellenőrzi a pulzusát, a gyerek szerencsére él, és hamarosan visszanyeri eszméletét, de ellenállhatatlanul zokogni kezd. Próbál mondani valamit anyjának, amikor hirtelen felső szomszédjuk, Navid beront, kiderül, hogy egy rakéta csapódott az épületbe, és Navid apja súlyosan megsérült. Tudja, hogy Side egyszer orvostan hallgató volt, és könyörög neki, hogy segítsen neki, a jelenet hirtelen vált, és látjuk Sidet, amint CPRT ad Navid apjának. Megtesz mindent, de nem tudja újraéleszteni az öregembert, aki végül meghal, később az iráni hatóságok eltávolítják a rakéta külső burkolatát a lakótelep tetejéről. Side kifejezi bűntudatát Emres Ebrahiminek, hogy nem tudta megmenteni az öregember életét, mindazonáltal, amikor visszamennek befelé, Side látja, hogy egy repedés jelent meg a lakása mennyezetén is. Éppen azon tűnődik, mit tegyen vele, amikor lánya hirtelen megrántja a karját, Dorsa aztán beviszi anyját a szobájába, és elárulja, hogy Kimia sehol sincs. Elárulja, hogy egy dzsinn vette el kedvenc babáját, amikor a rakéta becsapódott az épületbe, azonban Side ismét azt mondja neki, hogy a dzsinnek nem léteznek a valóságban. Karjaiba veszi a kislányt, és rájön, hogy Dorsa lázas, így ágyba teszi, és elkezdi takarítani az egész lakást. Azon az éjszakán Side karjaiban tartja Dorsát, de aztán hallja Dorsát a szomszéd szobában, lenéz, és látja, hogy Kimiát tartja, visszazökken a valóságba, és látja Dorsát, amint megpróbálja kinyitni a bejárati ajtót. A gyerek sikoltozik, hogy egy dzsinn jelent meg a tető repedéséből és felvitte a babáját az emeletre, ami teljesen megijeszti Sidait, így gyorsan megragadja a lányát és visszaviszi a hálószobába. Másnap reggel a dolgok még furcsábbá válnak, mert Sidai nem találja a kedvenc aerobik gyakorlatait tartalmazó VHS kazettát, és alig van ideje megkeresni, mivel hamarosan megjelenik az emeleti szomszéd, Nor, aki háláját fejezi ki Sájt segítségéért és elárulja, hogy a családja Kurdisztánba költözik. Indulás előtt Nor elmeséli apja utolsó pillanatait a rakéta becsapódása után, elmondása szerint az öreg valójában teljesen jól volt és normálisan beszélt vele, ő elment a konyhába egy pohár vízért, de visszatérve kővédermett arckifejezést látott rajta, mintha valami furcsát, paranormálist látott volna, majd figyelmeztetés nélkül összeesett és meghalt. Sidai szerint az öreg valószínűleg szívinfarktust kapott a soktól, amit a lakásukra hulló rakéta okozott, mintha ez nem lenne elég, azonaz. Éjszakán Sidainek újabb rémálma van, ezúttal a férje jelenését látja mellette az ágyban, a lény gyorsan megpróbálja megfojtani, miközben azt mondja, azért jött, hogy elvigye Dorsát, de Sidai valahogy kiszabadul a rémisztő alak szorításából és segítségért kiált, nem sokkal később furék ellenőrzik, hogy jól van-e, és Sidai elmond mindent, amit látott, ők átnézik a hálószobát és még az ágy alját is, de senkit sem találnak. Ez az esemény Sidait megdöbbenti, ő azonban ragaszkodik hozzá, hogy amit látott, rendkívül valóságosnak tűnt. Néhány nappal később Sidai a konyhában készíti az ebédet, éppen a maradékot akarja a szemetesbe dobni, amikor meglátja benne a kedvenc aerobik kazettáját, teljesen tönkretéve, és Sidai gyanítja, hogy a lánya keze áll a dolog mögött, a nappaliba megy, hogy szembesítse Dorsát, de csak azt látja, hogy a gyerek kijátszva kicsúszott, ijedten Sidai kiszalad és látja, hogy a kislány kétségbe esetten kopog az emeleti szomszéd ajtaján, gyorsan odarohan hozzá és szorosan átöleli, elhúzva az ajtótól, Dorsa azonban tovább kiabálja, hogy a dzsinn bevitte a babáját abba a lakásba, miután visszateszi a lányát a hálószobába. Sidai felkeresi Ibrahimi asszonyt, átadja a háziasszonynak a havi bérleti díjat és beszélgetni kezd a lányáról. Ibrahimi asszony vallásos nő, és habozás nélkül kijelenti, hogy Dorsa talán megszállottá vált egy dzsinntől. Szerinte ezek a gonosz lelkek a széllel vándorolnak egyik helyről a másikra, amíg nem találnak valakit, akit megszállhatnak. Sidai tudja, hogy a háziasszony hallotta, amint a lánya kétségbe esetten kopog a legfelső lakás ajtaján, ő azonban tisztázza, hogy Dorsa egyszerűen lázas és téveszméi vannak, azt hiszi, hogy a kedvenc babáját felvitték az emeletre. Ibrahimi asszony hozzáteszi, hogy ha a dzsinek elvisznek valakinek egy értékes tárgyat, az a személy egész életére megpecsételődik, ezek a gonosz lelkek követni fogják mindenhová. Ha nem találják meg gyorsan az elveszett holmit, sajnos ez csak a bajok
Kezdete Sidai és a lánya számára, a lakóközösség bérlői sorra elköltöznek, néhány nap alatt Furék Párizsba mennek, ahol a fiúk egy magánbankban dolgozik, míg a házi úr, Ibrahimi úr is úgy dönt, hogy a családjával együtt elköltözik, és néhány nap leforgása alatt az anya és lánya maradnak az egyetlen lakók az épületben. Eddig Sidai teljesen ellenezte, hogy elhagyják otthonukat Tromban, de most, hogy mindenki elment, meggondolja magát. Elhatározza, hogy összepakolja minden holmiukat, és az ország északi részére indul, ahol viszonylag biztonságosabb, de Dorsa ragaszkodik hozzá, hogy nem távozhatnak, amíg meg nem találja a Kimia nevű babáját, bajószán azt mondva, hogy mindig beteg lesz, ha nem találják meg a babát. Más választás hiány Sidai beleegyezik, hogy visszamarad, amíg meg nem találja Kimiát, és ezután mindenhol elkezdi keresni. Sőt, bosszankodva szidja a lányát, amiért elvesztette, röviddel ezután Sidai előkapja az éjjeli szekrény fiókjának kulcsát, és kinyitja az alsó rekeszt, mert ide tette néhány héttel ezelőtt az édesanyja által ajándékozott élettankönyvét, amely megkönnyebbülésére még ott van, bár a lánya babája sehol sincs. Aznap éjjel az anya és lánya ugyanabban az ágyban alszanak évek óta először, de Sidai felébred, amikor egy furcsa jelenés bámul rájuk a hálószoba ajtajából, felpattan és utána ered a különös lénynek. De az a nappali mennyezetén lévő repedésen át elmenekül, és ez az incidens végre ráébreszti Sidait, hogy egy dzsinn kísérti őket, másnap délután a lehető legjobban betapasztja a nappali mennyezetén lévő repedést, majd felforgatja az egész házat, hogy megtalálja a lánya babáját, de a frusztrációja egyre nő, mert sehol sem találja Kimiát, és végül a felgyülemlett félelem és szorongás kitör. Sidai ráordít a lányára, sőt dühében meg is pofonozza, mire a kislány viszonzásul megharapja a kezét. Az anya és lánya kis dulakodásba keverednek, amelyet csak az szakít meg, hogy az egész ház ismét megrázkódik, és nem tudják, hogy a közeli bombázás vagy a dzsinn rázza a házat. Aznap éjjel Sidai felmegy a ház tetejére, és látja, hogy a rakéta által hagyott lyuk fedetlen, benéz a hatalmas résen át abba a lakásba, ahol Nor korábban lakott, és borzalmas látvány tárul elé. A szeretett élettankönyve a padlón hever. Sidai azonnal visszarohan a lakásába, és kinyitja az éjjeli szekrény fiókját, de borzalomra a könyv eltűnt. Helyén pedig a Kimia baba csonkított teste van. Dorsa ezt meglátva megsértődik az anyjára, de az bátor hangon azt mondja, hogy mindent rendbe hoz, majd összetapasztja a babát és átadja a lányának. Amikor átölelik egymást, ismét megszólalnak a légiriadó szirénák. Az anya és lánya gyorsan összepakolják holmiukat, beleértve a babát is, és az alaksori óvóhely felé indulnak, amikor hirtelen megtámadja őket a dzsinn, amely egy nagy kendő, csador alakját vette fel. Sidai kétségbe esetten próbálja kihúzni a lányát a csador alól, és végül sikerül is. Dorsa biztonságban eljut a lépcsőhöz, de Sidaité elkapja a föld, amely lassan elnyeli, és minden elveszettnek tűnik, míg nem a bátor kislány kinyújtja apró karjait és kihúzza anyját a biztonságból, nem vesztegetve az időt. Az anya és lánya beülnek az autójukba és végül elmenekülnek a kísértett járt a lakókomplexumból, azonban amikor a kamera visszapásztáz a belső térre, látjuk, hogy Kimia feje és Sidai élettankönyve még mindig az épületben maradt, ami azt jelzi, hogy bárhová mennek, a dzsinn talán továbbra is kísérti őket.